Hát az ózonnak a lyuka, tudod? De az ózon, az nőstény állat. Én ezt úgy tudtam, 3 molekulás ózon, vagy miatt. 3 oxigénatom, oxigén molekula. Várjál, oxigén atom. Mert múltkor írtunk elézni annak hogy hívják az? Hogy hívják, amit ittunk? Víz, meg tea. A vizekből, meg a teákból. A vízből, meg a teá. O, meg CH, meg C4, meg faszom ki van, azokból írtunk. És akkor azokban volt ilyen, hogy mit is mondtál az előbb? Olyan volt benne. És lent ilyen alkok. Nem is kívánom neked. Írjál az oxóniumba, meg a faszomba, meg a nátrium semlegesítési reakciójából. Vettetek már karboxil savakat, ketonokat, meg glikolt, meg glicerint. Akkor írtunk dolgokat. Kell alkoholok. Mi van? Most valami savmaradékot, meg mit tudom én, ilyeneket veszünk. Hogy is hívják? Legyen fel. KT-en. Anyád! Azt hiszem, nem? Vagy pálmafá, várjál. De lehet, hogy kleptomániának. Várjál. Vagy borsod. Mit is mondtam? Kleptománia. Azokból írtunk. Elkaptátok a görényt? Minden görényt elkaptunk, majd görény nem maradt a földön. De Botival voltunk múltkor kín, az görényt láttunk a sineknél. El kellene kapni őket, mert a faszomot garázdálkodnak itt. Mentek a házba, meg sast lopni. Látod, itt varom, azt ellopta tőlem a sas. Látod? Röhöggetsz. Röhögjetek csak rajta, de majd megtudjátok mi az, mikor ellopja a sasotokat a görényt. Kurva életben. Tudjátok? Ilyen lesz. Nem tudjátok majd fölvarni. Mert az a genyó elviszi. Faszom, meg becsomózza, azt nem tudsz rá csomót helyezni, vagy mi a faszomat. Csomót helyezni. És a buzibálnákról mi a véleményed? Mit csinál? Buzibálnák. Bálnákról? Milyen? Az mi az a... Az. Buzibálnák. Buzibálnak. Hát azok a 7-es szobában való. Tudod, a szobatársaim mellé. Ahol te is vagy? Micsoda? Ahol te is vagy? Ott vagyok a 7-es szobában sajnálatos módon. És mit szoktak vele csinálni? Hát ők sajnálom semmit, csak egymással basznak. És ezt honnan tudod? Basznak a verebek a jegénye fár. Lá, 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 Rajmund és Szabolcs. Lá. Ki ez a Rajmund? Rajmund, ő a faszom vége. Ne vessétek csak. Görény. Görény, olyan mint a görény, nevetnek. Ez még kell nekem. Fájt a büdös picsát. Fájt és... Elvoltál. Várj. Hánynak a verebek a jegénye fál. Hánynak, jaj de hánynak a vere... Nem? Nem a verebeknek viszed?
De ide hallom. Nem, a görényeknek viszi Arnold ide. Hallom, hogy hányra. Azzal fogunk forgatni, nem? De! Másról. Ne hazudj már nekem. Én nem hazudok. Gyárk, ez az enyém. Nem azzal fogunk forgatni, más éval fogunk, te hülye. Tök jó. Nézd már. Kamera. Anyáink nem mutatod meg, ugye? Miért? Hát nem tudom. Arnold, kérsz instant sört. Kurvára, de nem kérek instant sört. Nem. Mert ez egy hülye köcsög. Miért? Mert úgy betúlt, mint egy disznó. De azt én teljesen józan vagyok. Olyan vagyok, mint ti. Tik. Bocsánat, tik. Mint tika, ugye? Tik. Mint tika. Milyen tika? Hát Tika a kollégiumban, akik úgy kell mondani, hogy tik. Tiktek vagytok. Akkor mindig rákokra a szőnyegre, meg mindig be van szívva. Tiktek vagytok már, tiktek. Ó, azért tud valamit Mester bácsi, nem? Mert megvarja nektek a sapkát. Tud valamit. Mert ráragaszt, tudja, hogy mire kell rávarni. Csak nincsen teljesen magánál, de tudja, hogy mit kell csinálni. Mi a teendője ő felsége úrnak? Rávartam. Kicsit megtépázott, de rávartam. Sas. Látod? Te elvartam a sas. Arnold, görény! Kurva anyám! Lerúgtam. Nem is igaz. Figyelj, ott a görény, ott! Nem görény, összeök le. Nyom ki, mert szar lesz. Lájtod. Egyszer. Nyom meg. Még egyszer. Anyádat! Vigyázz a görény! Ó. Most már jó, így jó. Nem, szar lesz. Egyszer. Még egyszer. És hallod? Mi? Nincs rajta ilyen, hogy hívják? Nincs rajta világosító, de menj el. Vegyél róla dőzöt. De infra nincs rajta ilyen infrakamera? Ugye? Ugye? Mi ugye? Te vittél nyáron haza. Balatonon. Yeah. Részegen kivisz vagy. Hallod? Már, hogy nem menő. Ne, oldal. Hallod? Én vittelek. Szúrj egyet, oldalra. De emlékszel még rá egyébként? Mire? Az amikor te vittél haza részegen. Én mindenre emlékszem. Arnold! Támad a görény! Elviszi a bábunkat, ne engedd, hogy elvigye a bábuinkat! Igazából nem így kell játszani, hallod? Elviszi a bábuinkat, Arnold, nehogy, hogy elvigye! Ilyen homokozó! Ott a görény benne a homokozóban, Arnold, ments meg minket! Homokozó! Már beléptem a hányásába. Kurva jó.